A nemrég forgalomba került By Döme Team Feder Powerfighter féderbotok bemutatása során említettem, hogy a folyamatos fejlesztéseknek köszönhetően minden féderboton megújul, és 2017-től még szélesebb kínálatban lesznek elérhetők. Most a By Döme Team Feder Master Cup Pro botcsaládot fogom részletesen bemutatni. Ritkán mondok ilyet, de ki kívánkozik belőlem. Egyszerűen jó kézbe venni ezeket a féderbotokat. Az új Master Cup Pro igényes megjelenése, kecses, könnyű botteste, szokatlan, de mégis kézbe simuló nyílkiképzése egyszerűen magával ragadja az embert. Most nem valami spirituális érzésre kell gondolni, hiszen ezek sem varázspálcák, de minél többet rázogatja az ember, annál inkább erősödik benne a jó, ez tényleg jó érzés. Amikor e-botok tesztelését végeztem, mindvégig azon járt az eszem, hogy aki meglepi magát egy ilyennel, az nagyon fogja szeretni. Az elmúlt egy évtizedben nagyon sok féderbot köthető a nevemhez, azonban az nem kérdés, hogy ez mind közül kimagaslik. No, de ne szaladjunk ennyire előre, nézzük meg, hogy miben változott az új széria az elődjéhez képest. Az első és legfontosabb különbség, hogy az eddigi IMT-8 helyett már IMT-10 Power Carbon alapanyag felhasználásával készülnek a botok. Tulajdonképpen ez határozza meg a botnak a karakterisztikáját, erejét, rugalmasságát, terhelhetőségét, és végül, de nem utolsó sorban a súlyát. Mit érzékel ebből használat közben a horgász? Nem mást, mint azonos lendítő erővel könnyebben tudja nagyobb távolságra bevetni végszerékét, és ami nagyon fontos, hogy a hal fárasztása is nagyobb élményt nyújt, sőt nem csak hogy nagyobb élményt, hanem nagyobb biztonságot is ad, ugyanis kisebb horoggal és vékonyabb horogelőkkel zsinórral is partra segíthető. A kezemben van két teljesen azonos paraméterű, 3,6 méter hosszúságú, medium heavy karakterisztikájú, 20-80 g dobósúlyú bot, megmérem ezek tömegét. Ennek a pontos súlya 282 g. Nézzük meg ezzel szemben, hogy mit tud az új féderbot. Óvatosan ráhelyezem a mérlegre. Nem ér hozzá semmihez, szuper. 261 g mindösszesen az új bot, tehát több mint 20 g-mal kevesebb, ennél a finom érzékeny botocskánál is a bot teljes tömege, ezt eredményezi az új anyagszerkezet. A vízparton horgászattal eltöltött számos teszt mellett van még egy nagyon fontos dolog, amelyet a botok fejlesztése során figyelembe kell vennünk, az pedig nem más, mint a terhelhetőségük. Bármilyen hihetetlenül is hangzik, de a család legvékonyabb, legrugalmasabb és egyben leggyengébb tagja, a 3,3 méteres médium karakterisztikájú bot olyan terhelési tesztnek lett kitéve, amely úgy gondolom mindennél többet mond. Nézzük ezt meg! Itt a cél egyértelműen az volt, hogy a botot megpróbáltuk a végletekig terhelni, és a végén eltörni. Azonban, mint a képkockák is mutatják, ezt nem sikerült. Most kezdtem terhelni. Megmenekült. Szembetűnő különbség az új botoknál az az osztott evaborítású nyél, amely véleményem szerint sokkal funkcionálisabb és szebb, mint az előző tele parafonyéllel és a végén evával burkolt változat. Természetesen kényesen ügyeltünk arra, hogy minden bottípusnak optimális hosszúságú legyen a nyele, hogy az tökéletesen kézzálló legyen. Egymás mellé helyezve látszik az, hogy miként változik a családon belül a nyelek hossza. A legrövidebb 3,3 méter hosszúságú botnak a nyélhossza pont 40 cm, míg a leghosszabb 4 méter hosszas lonkászt kereken 60 cm-es nyélhosszal bír. Ha a nyeleket még közelebbről szemügyre vesszük, akkor egy érdekes számsor látható ezeken. A folyamatos tesztelések során kirajzolódott egyértelműen az, hogy ezekkel a botokkal, megfelelő végszerékkel milyen távolságban lehet nagy biztonsággal dobni. Ezt tüntettük fel a botokon. Így a legkisebb 3,3 méteres bottal akár 60 méterre, míg a legnagyobb 4 méter 20-as lonkáztal pedig akár 130 méterre nagyobb távolságba is bejuthatjuk végszerékünket.
Az új típusú vékonyabb nyelekhez ugyanazt az orsótartót tettük fel, mint ami már a Power Fighter fédereknél bevált. Ennek előnye, hogy nem lehet túlhúzni, nem lehet megroppantani. Ez rögzíti legstabilabban az orsókat. A botok használhatóságát tekintve az új típusú anyagszerkezet mellett szerintem a másik legfontosabb különbség a gyűrűsor, amely nem más, mint a KV Lowrider SICK gyűrűk. Ezekkel a speciális kiképzésű, igazán különleges gyűrűkkel már találkozhattak a féderbotjaimat használók, hiszen a csúcsmodellek, a 3,90 m Longcast és 4,20 m Longcast féderbotok már ezzel voltak szerelve, de örömmel mondhatom, hogy most már a család minden tagja ezt a gyűrűsort megkapta. Az átlagos botokon a gyűrűk a bottesten merőlegesen, azaz 90 fokos szöget bezárva helyezkednek el. E botoknál jól látható, hogy a gyűrűk a bottest felé előredőlnek, a dőlésszög 24 fok, a gyűrű és a bottest által bezárt szög így már csak 66 fok. Ráadásul távolabb kerültek a gyűrűk a blanktól, így csökkent a súrlódás és kisebb a gyűrűből kifutó zsinór holtjátéka. Ennek a fontos újításnak köszönhetően azonos lendítő erővel garantáltan távolabb tudjuk a végszélékünket bejuttatni. Szembetűnő különbség mutatkozik a botok spicc gyűrűinél is, de nem csak a spicc gyűrűknél, hanem a rezgőspicceken található gyűrűk mindegyike dobássegítő megnövelt méretű, bár a leglátványosabb egyértelműen a spicc gyűrű, amely duplán megtámasztott, erősített szerkezetű. Ha már a spicceket szorongatom a kezemben, akkor érdemes ezekről is néhány szót szólni. Mindegyik bot 3 különböző erősségű változattal kerül forgalomba, a leglágyabb a sárga végű, az a light felirattal, míg a közepesen erős a zöld végű, a medium, és a piros a legerősebb, amely heavy feliratot kapott. Egyébként mind a 3 karbon spicc. Végül, de nem utolsó sorban egy apró kiegészítőre hívnám fel a figyelmet, amely minden botomon megtalálható. Én nagyon kényesen ügyelek arra, hogy a szerelék lerakása közben ne az orsó felkapókarjába, vagy pedig a botnyélbe kell beleszúrni a horgot. Ezért számomra minden féderbot elképzelhetetlen horogbeakasztó fül nélkül. A régi botokon egy fix karika volt, míg az újakon pedig már egy exkluzív kivitelű, le- és felhajtható fülecske található. Így ebbe könnyedén bele tudjuk akasztani a horgot, és ha nincs rá szükség, akkor felhajtjuk. A Mastercarb Pro botcsalád összesen 9 különböző tagot számlál. Ezek használatával kapcsolatos hasznos tanácsokat szeretném most röviden megosztani. A család legrövidebb tagja a 3,3 méter hosszúságú, medium karakterisztikájú botocska. Ez egy nagyon finom, igazán érzékeny féderbot, ideális a kis tavak, metódféder horgászatához és a leheletfinom pontyhorgászathoz. Dobósúly tartománya 15-70 g, a maximális dobótávolság, amire ajánlott 60 méter. Ehhez a bot típushoz ideális orsóméret a By Döme Teamfeder Power Fighter 4000-es méretben, a nyeletőfékesek közül pedig a Mastercarb LCS 4500. A széria univerzális bothossza a 3,6 méteres hossz, ebből 2 különböző erősségű, 2 különböző változatot kínálunk. Az egyik az a 3,6 méter hosszúságú, medium heavy karakterisztikájú bot dobósúlya 20-80 g, a nyílhossza 43,5 cm és a dobótávolsága 70 méter. Ez a bot típus a legérzékenyebb spiccel használva tökéletes társ a leheletfinom pontyhorgászatok során, sőt a keszegezésekben is. Az ajánlott orsó típus, amelyet szívesen használok ennél a botnál, az a szuperszenzitív 4000-es méretben. Az erősebb 3,6 méteres változat heavy karakterisztikával bír. Ennek a dobósúly tartománya már 30-100 g, erre akkor van szükség, amikor nagyobb méretű alakra horgászunk. A nyélhossza szintén 43,5 cm, de ezzel akár már 80 méteres távolságban is horgászhatunk. Ehhez a bothoz a Carb Fighter LCS 5000 típusú nyeletűfékes orsót ajánlom. Ahogy nő a meghorgászandó távolság, ahogy nő a halak ereje és mérete, valamint a végszelék össztömege, úgy kell egyre hosszabb és erősebb féderbotokhoz nyúlni. Ekkor már legalább egy 3,9 méter hosszúságú botra van szükség. Így nem véletlen, hogy a családon belül ebből a hosszból 4 különböző erősségűt is kínálunk. A legérzékenyebb ezek közül a medium heavy karakterisztikájú, 30-90 g dobósúlyú, nyélhossza 47,5 cm,
míg a dobó távolsága akár 85 méter is lehet ennek a botnak. Egyébként ez abszolút a finom pontyhorgászathoz és akár a versenyszerű keszekhorgászathoz van kitalálva, amikor nagy távolságba kell ezt művelni. Az ajánlott orsó típus, amelyet szívesen használok ennél a botnál, a szuperszenzitív 5000-es méretben. A következő két botot nem véletlen tartom egymás mellett, és nem véletlenül szeretném egyszer bemutatni ezeket, ugyanis látszólag azonosak, de mégsem. Néhány apró, de fontos különbség mutatkozik a két bot között. Az egyik az egy 3,90 m-es heavy karakterisztikájú, 40-150 g dobósúlyú bot, míg a másik egy 3,9 méter LC, azaz Long Cast jelzésű bot, amelynek a dobósúlytartománya 50-170 g. Tehát a kettő között mindösszesen 20 g dobósúlybeli különbség van, de ami ettől látványosabb, az az elérhető maximális dobótávolság. Ugyanis 3,9 méteres heavy bottal olyan 100 méterre tudunk könnyedén horgászni, míg a Longcast változattal akár 120 méterre, vagy még attól távolabbra is bevethetjük a végszelékünket. Hogyan képes erre a bot? A Longcast megnövelt 54 cm-es nyílhosszának köszönhetően az erőkar megnövekszik, és ezáltal könnyebben tudjuk a végszeléket nagyobb távolságra bevetni. Illetve egy picivel erősebb is a bot, ami ezt lehetővé teszi. Akkor miért készült ez a változat rövidebb nyílhosszal is? Hát azért, mert nem mindenkinek áll kézre ez a megnövelt nyílhossz, illetve nem mindenkinél az a cél, hogy akár 100 méter nagyobb távolságba tudjon dobni. Akkor viszont tökéletesen megfelel a 3,90 m-es heavy változat. A kiválasztott orsók is ezekhez az igényekhez igazodnak, így nem véletlenül ajánlom a 3,90 m-es heavy változathoz a Carfighter LCS 6000-es méretű orsót, míg a távdobó Longcast bothoz pedig a Longcast 4500-as méretű orsót. A teljes Mastercard Pro botcsalád legerősebb tagja a 3,9 méter hosszúságú XXH típusjelzésű bot, amelynek a dobósű tartománya 100-250 g. Ez egyértelműen nem a távdobás szolgálja. Tehát nekem az a feladata, hogy a végszeléket minél nagyobb távolságra be lehessen vele juttatni, hanem az a célja, hogy folyóvízen akár a legnagyobb végszeléket is gond nélkül a kívánt helyre tudjuk juttatni. Persze ez nem jelenti azt, hogy be tudjuk dobni 50-100 méterre, szó nincs erről, de egy olyan 200 g ösztömegű megtöltött kosarat gond nélkül be tudunk dobni akár 40 méteres távolságba. Nyilván ez kimondva, hogy 40 méter az előző paraméterekhez képest rendkívül kevésnek tűnik. De akinek volt már a kezébe egy ilyen súlyú, megtöltött végszerelék, az tudja nagyon jól, hogy 40 méterre bejuttatni, ez már nem kis feladat, és ehhez komoly botra van szükség. Ez a bot képes erre, és nagyon fontos, hogyha a folyóvízi körülmények közepette egy igazán termetes, akár kapitális méretű pontyot vagy amúrt megakasztottunk, ki is tudja fogni. Ez a rendkívül erős és strapabíró bothoz természetesen ugyanilyen erős és strapabíró orsóra van szükség. Így nem véletlenül egy olyan orsót ajánlok, amelyel akár telibe fonogyonal is horgászhatunk, hiszen nem ritkán akár az akadók mellől kell elfordítanunk a halat. Erre a célra a Mastercard LCS 5500-as méretű orsója az ideális választás. A Mastercard Pro botcsalád két leghosszabb tagja, a 4,2 méteres változatok egyértelműen a távdobást szolgálják. Ez is két különböző változatban kerül forgalomba, azért, hogy mindenki megtalálja a számára ideális nyílhosszúságú változatot. Illetve a dobósű tartományában is van különbség a két kezemben tartott bot között. A 4,20 m heavy karakterisztikájú dobósúlya 50-160 g, míg a 4,2 méter hosszúságú Longcast jelzésű, egyébként extra heavy karakterisztikájú bot, dobósű tartománya pedig 50-180 g. A rövidebb 54 cm nyílhosszúságú bottal könnyedén tudunk dobni 110-120 méterre akár, míg a megnövelt 60 cm hosszúságú Longcast változattal, ahol az erőkar is nő, könnyedén tudunk akár 130 méter nagyobb távolságra dobni. Bizonyára emlékeznek rá, amikor ezeknek a botoknak az elődjét Vég András barátommal egy nagyon komoly dobótesztnek vetettük alá, ahol a 4,2 méteres bottal 154 méter tudott dobni. Nos, ezzel a bottal talán ez még könnyebben kivitelezhető. Természetesen ezek a botok sem érnek semmit megfelelő orsó nélkül, így nem véletlenül ajánlom a 4,20 m heavy változathoz a 6000-es méretű Carfighter LCS orsót, míg a 4,20 m Longcast bothoz pedig a legnagyobb 5500-as Longcast orsó a tökéletes párosítás. Így ezzel az orsóval garantáltan a maximumot tudjuk kihozni ebből a felszerelésből. Akik eljutottak a filmnek eddig a pontjáig, és megbizonyosodtak arról, hogy egy lényegesen jobb minőségű, jobb paraméterekkel ellátott bothoz juthat hozzá, mint az előző botcsalád volt,
Talán már csak egy kérdés fogalmazódik meg bennük, hogy mennyivel lettek ezek drágábbak, mint a régi botok voltak. Bármilyen furcsán is hangzik, nem lettek drágábbak. Sőt, kedvezőbb áron tudjuk kínálni, mint eddig bármikor. Talán ez még egy nyomós érv, amiért érdemes ezeket a botokat közelebbről is szemügyre venni és kiválasztani az ideálisat.